És most kilépünk az ajtónkon. Egy ronda sarok. A szobák. Ez a budi. Az az én zaj. Használhatom a budit, miután körbemutatnak? Nem. Létszik. Ez az Zó és a budi. Ez itt Zsuzsi. Ta. Ez itt a fürdőszoba, és én vagyok benne. Milyen klasszul néz ki. A menü kapcsolóvá. Sétálunk. Itt az erkélyünk, az a torony, szemben pedig az egyik. Az a Rathaus. A másik a Votivkirche. És ide sokadik emelten lakunk tulajdonképpen. Így szoktunk kávézni. Sorozni is. Mi az, nyár van? Aha. Ez itt a szekrényünk, a folyosón. Ez itt egy csillagvizsgáló. Most bemegyünk a márványlépcső. Megcsináljuk a művet a fa. El ne felejtsd megmutatni a másik WC-t is. Ez itt a másik WC. És ez a tükör az előszobában, amelyben megjelennek írva. Ez itt a filmstúdiónk. Itt szoktuk nézni a filmet. Azzal a kis kivetítővel, abban a lemezjátszó alatt a zenét hallgat meg. Itt a sarokban van egy lámpa. Ez Zsuzsi a konyhába. És egy kis rendetlenség. Vannak a kányáink, a nyomjaink, sok cucc, sok videó, Big Lebowski, sok minden. Na, Hallott, teljes kávét fogsz inni? teljes kávét fogok inni. Ez pedig itt a konyhánk, ahol különösen kurva nagy rendetlenség. Mert bosszunk rá. És mások nincsenek itthon. De ők is basznának rá. Ez a főzőlap. Nagyon menő ám. Ez pedig a párzászívó berendezés. Nos. Ez itt a kávégépünk. Az egyik kávégépünk. Ez itt a másik Itt kávégép. a kávégép működés közben. Itt a kávégép
működés közben. És ott jön a kávé. És most megnézzük, hogy most van. Szekrényünkben végtelen csak olaj. És mindenféle fűszerek másoktól. Amiket előszeretettel használunk. És mit? Hát itt már nem tudom, mi van. Ez pedig itt a mosogatógép, amelyet kinyitunk, és tele van mindenféle szarral. És le is van okádva. Ja, nem nincs. Lefelejtsd megmutatni a hűtőszekrényben a teljesen üres polcunkat. A hűtőszekrény nem is teljesen üres, hogyha megnézed, tele van piával. De ez itt a mi szekció. Ez is a mi szekciónk, a pezsgő. Ez a pezsgő például az én szekcióm. Meg a borok szabadon elvihetőek. Közös polcon van meg amúgy meg. És végül a közös. Amit még nem itt. Ez nagyon fontos volt. Elfogyott sajnos sok mással együtt, de azoknak már az üvegei sincsenek. Ez a törmészgép lenne, a pitty, ott sülekednie. És ott a mosógép. Ja, még egy teljes képet nem kaptunk a konyháról. Így, ahogy van. Leplezetlenül. Szóval ennyi van. Most pedig felfele megyek, majd mindjárt kávézással folytatom.